Sziasztok srácok, a mai videóban egy Premium Gold csomagot fogunk bontani. És megjelent az új Match-Attax Extra 2025-ös. És most azt is ki fogjuk bontani. Na, Kezdjük is. nézzük meg. Na. Először jön egy Xabi Alonso, edző, egy Joao Félix, egy labda, és egy nő, egy Palinha, és jön egy Marco Rossi, vagy ez ki? Nem az a Marco Rossi. Nagy arra gondoljatok. Itt Xabi Alonso-nak Carlo Ancelotti, a Real edzője, Phil Clement, és egy Alisson, egy Mbula, vagy hogy hívják, és egy Jorginho, és egy Knokunt. Srácok, írjátok majd le, mert nem tudjuk, hogy milyen kártyának így milyen a ritkasága, mert ugye most bontottunk először. Jó, akkor most bontjuk a goldot, és utána a kis csomagot. Miért? Hát, mert... Istenem, de béna vagy. Jó. Na, akkor itt a csomag. Itt van akkor, na nézzük, össze vannak ragadva. Egy Menyen, egy Haaland, és akkor egy Vinicius Junior. Meg ugye ez a 300 000. az. És akkor most jöjjön ez a Premium csomag. Hát a szobó lenne benne Premium Limitedként. Egy arzenálos logó. Sőnek, egy ilyen Gimenez, egy Rising Stars-or Johannes, és akkor egy Baszki, hogy ez jön cserébe. ami csere, Gabriel Jesus, Rafinha, Natella, egy Simon, egy Paz, végül egy Timber. Na most jöjjön a kis pak. Nézzük meg, hát olyan valami jó. Egy bronze, egy lány, Okafor, egy Luis Erneku, egy Le Sommer, egy Steam Fosh, egy Elliot, és egy Zalewski, egy Castro, és egy Crow, egy ilyen Fabián Ruiz, egy Messi, és egy Haaland. Hero. Jó? Igen. Jó. Na srácok, Ez lett volna a mély bontás. ja. Úgyhogy Iratkozzatok fel. császtok. És ne maradjatok le a jobb videókról.